Elkaptam. Király. Jó lesz? Ajaj. Akkor majd küldöd. Megvakulok Rikka. Ja, bocs. Ez a kis golyó? Ne, itt ne gyújts be, te szerencsé. Szerencsétlen. Szépen. Azt hittem, hogy itt akarja meggyújtani, bassz. Anyád, jó cucc. Én is meg akarok egyet gyújtani. A facsosom. Király, ezt is elkaptam. Anyád, de kurva jól lesz. Na Rikka, irányítsak közé. Ott is megy nézni. Nézd meg! Ott van. Engem király, tisztelt. Ezt ki kell dolgozni. El is teszem a sülyeztőbe. Már csak egy van. Nem tudok egy Van még ott. Még összesen 3 darab bombánk van. egyet szeretnék én Ja, is megy veled felépíteni az égbe, az egekbe. Várjál, kicsit félremen. Nem biztosan fényképezni, mert urgyék. Hopp. Ja. Ez mi volt? Tudom én. Meg egy petit. Dobtál petit is? Lassan közbe kell nézni, az utolsó adott. Ja? Egyet adjál már légy nekem is. Ott van. Granata! Tereket úgy fogom fölvenni apád. Bogoz ki. Ez hogy kell? Ne a papíron együtt. Húzd le, csak húzzad. Az. Az Istenem, de kurva hideg van, És akkor majd basszom. lövés előtt azért mondom, hogy granata. Hallod, ebből is ki kell gobozni? Nem, csak... Így. Hova mész, Zé? Húgyozni. Ja. Zsír. Nagyon jó. Azt hittem rádoblok a Baszd meg! Ne, hogy nem, csávon nem mehetne. Na húzz onnan. Granata! Király. Zsír. Hát, ez így ennyi És volt. ezt egybe fölvetted az egész? Aha. Akkor majd küldheted át nekem. Stop.